Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól és az ő fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Magasztaljuk Istent énekkel, keresztény gyülekezet, a 128. Zsoltárt keressük ki. A 128. Zsoltár első versét énekeljük: boldog az ember nyilván, ki az Istent féli. Boldog az ember nyilván, ki az Istent féli, ő utaiban járván, ösvényit kedveli, mert magadat táplálod, kezed munkájával. Isten megáldja dolgod, lát jó állapottal. Isten tiszteletünket a konfirmandusok szolgálatával folytatjuk. Mai vasárnapunkon Kis Gergely és Köhler Patrik fognak felolvasni. Kérem, hogy gyertek ide az úrasztalához. Egyikőjük a mi református hitvallásunknak az egyik mai vasárnapi részét, másik őjük pedig a 10 parancsolatot fogja felolvasni. Mit akar Isten a 7. parancsolatban? Az, hogy a paráznaságot mély szívből gyűlöljük, mivel Isten megátkozta azt, és hogy tiszta és fegyelmezett életet éljünk, akár a szent házasságban, akár azon kívül. Csak a házasságtörés és más hasonló gyalázatot tilt Isten ebben a parancsolatban? Mivel testünk és lelkünk a Szentlélek temploma, Isten azt akarja, hogy mindkettőt tisztán és szentül őrizzük meg. Ezért megtilt minden parázna cselekedetet, viselkedést, beszédet, gondolatot, vágyat és mindent, ami erre ingerelhet. Hogyan szól Isten törvénye? Megszólalt Isten is, ezeket az igéket mondta. Első parancsolat. Én az Úr vagyok, a te Istened, akik kihoztalak Egyiptom földjéről, a szolgaság házából, ne legyen más Istened rajtam kívül. Második parancsolat. Ne csinálj magadnak semmiféle istenszobrot azoknak a képmására, akik fenn az égben, lenn a földön, vagy a föld alatt a vízben vannak. Ne imád és ne tiszteld azokat, mert én az Úr vagyok, a te Istened, féltőn szerető Isten vagyok. Megbűnöttem az atyám bűnét, és a fiakat is harmad és negyed ízig, ha gyűlölnek engemet. De irgalmasan bánok ezerízig azokkal, akik szeretnek engem, és megtartják parancsaimat. Harmadik parancsolat. Ne mondd ki hiába Istennek az Úrnak nevét, mert nem hagyja az Úr büntetés nélkül, ha valaki hiába mondja ki a nevét. Negyedik parancsolat. Emlékezzél meg a szombat napjáról, és szenteld meg azt. 6 napon át dolgozz, és végezz mindenféle munkádat. De a 7. nap te Istennek az Úrnak szombatja. Semmiféle munkát ne végezz azon. Se te, se fiad, se lányod, se szolgád, se szolgálod, se állatod, se a kapuidon belül tartózkodó jövevény. Mert 6 nap alatt alkotta meg az Úr az eget, a földet, a tengert és mindazt, ami azokban van. A 7. nap pedig megpihent. Azért megáldotta és megszentelte az Úr szombat napját. 5. parancsolat. Tiszteld apádat és anyádat, hogy hosszú ideig élhess az alföldön, amely Istened az Úr ad neked. 6. parancsolat. Ne ölj. 7. parancsolat. Ne paráználkodj. 8. parancsolat. Ne lopj. 9. parancsolat. Ne tanúskodj hamisan fel a barátod ellen. 10. parancsolat. Ne kívánt fel a barátod házát, ne kívánt fel a barátod feleségét, se szolgáját, se szolgálóját, se ökét, se szamát, és semmi, ami a fel a barátodé. Köszönjük szépen! Testvérek, a mai vasárnapunkon
keresztelő van. Újházi Hunót fogjuk megkeresztelni, akit édesanyját öleli éppen. Szeretettel köszöntjük a családot. Egy éneket énekeljünk, a 342-es számú éneket, 342-es számú szép énekünket, és úgy készüljünk a keresztelőre. A kisfiú Újházi Ambrus és Csákovics Nóra első gyermeke, az ő keresztelőjére készülünk most. Isten, kérünk tégedet, keresztelj és mosd meg minket, és tisztíts meg kegyesen. A Krisztusnak ő vérével nagy bűneinket töröld el, szent lelked erejében. Ami te szent fürdő jegyez, mindent mi bennünk megszerez. Védj körül szerelmeddel, hogy a te szövetségedben megmaradjunk mindvégig lenn, minden mi gyermekinkkel. Kedves szülők, keresztszülők, kedves kereszteltető család, keresztény gyülekezet, az Úr Jézus feltámadása után, de még mennybe menetele előtt a következő szavakkal adta a parancsba a Szent Keresztséget. Nékem adatot minden hatalom mennyen és földön. Elmenvén azért, tegyetek tanítványokká minden népeket, megkeresztelvén őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevébe, tanítván őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam néktek, és íme én veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Amen. Foglaljunk helyet. Kedves Ambrus és Nóra, nem akarok nagy szavakat használni, de hősies tettet hajtotok végre ezen a mai napon. Mindjárt elmondom, hogy miért mondom ezt. Talán még nem is tudatosult ez bennetek. Nórit sokan ismerik itt Zsoltvatkerten. Legfeljebb most azt mondják, hogy Nóri, de rég láttunk. Nórit azért láttuk régen, mert a sporttal bejárta a félvilágot, aztán pedig, amikor abba hagyta a sportot, akkor egy országgal arrébb költözött, Ausztriába, ott élik a mindennapjaikat. És hát gyönyörű helyen élnek, úgyhogy emberileg nézve a körülmények megfelelők arra, hogy Hunorból egy jó, erős, határozott keresztény ember legyen. Nagy örömmel értesültem arról, vagy tudtam meg, hogy Ambrust is ismerik itt Zsoltvatkerten, mert amikor eljöttek a múlt héten, akkor hát bementünk, én is kérdezgetem, hogy ő ki, hogy, mint, és jövünk kifelé, és egyik gyülekezeti tagunk szembe találkozott. Ambrus, így, puszi, ez az, mint, na hát jó, mondom, akkor nincs semmi, Kaskantyú nem olyan messze van, úgy tűnik, hogy van ismerettség, és hát így vannak most ők köztünk. Nos, a hőstetteteknek az első oka az egyáltalán, hogy egy ilyen multikulturális, nyüzsgő világban élve gyermeket vállaltatok. Meg kell, hogy mondjuk, hogy ma európai világ összefüggésben ez egy nagy hőstett. Valaki gyermeket vállal, és a hőstetteteknek a második fele pedig az, hogy most itt vagytok a templomba, hogy a kereszténységet tudatosan fölvállaljátok. Ez is egy nem kevésbé nagy dolog. Itt most természetesnek tűnik, de ti Ausztriában éltek, és ott tudjátok, hogy egy kicsit már más a hangulat, ugye, a gyerekekkel kapcsolatban, és most egy pár szót majd erről mondanék is, de sajnos egy olyan korban élünk,
ahol gyermeket vállalni és a kereszténységet fölvállalni, hát ez majdhogy nem hőstett. A gyermekekkel kapcsolatban sokakban ma az a gondolat van, hogy minek nekem gyerek. A fiatal generáció, akik nemzőképes korban vannak és családalapítás képes korban vannak, azok között nagyon eluralkodott az, akik tudatosan gyermektelenek. Sokan azt mondják a fiatalok közül, nem kell nekem gyerek, elég nekem, ha az időmet magamra fordítom. Nem akarok én egy gyerekkel még foglalkozni. Nem kell nekem egy gyerek, mert a szépségemet föl kell áldoznom a gyerekért. Nem kell nekem gyerek, mert az anyagi forrásaimat még rá is költsem. Egyébként is a gyerek idegileg kikészít, ugye? És a szabadságomat föl kell adnom. A mai jelszó a fiatalok között az én testem, az én életem, az én döntésem. Nos, hát ti úgy gondoltátok, hogy a testeteket, időtöket, pénzeteket úgy alakítjátok, hogy ebbe bevontok még valakit. Ez már önmagában egy hőstett. Ugyanis azért hőstett ez, mert szembe megy a korszellemmel. És ha valaki kérdezi tőlünk, hogy vállaljon egy gyereket, akkor azt szoktuk mondani, hogy önző ember ne vállaljon gyereket. Az vállaljon gyermeket, aki kész önmagát föláldozni egy másik emberért. Akár egy gyermekért. Hogy azt felnevelje és az életének részévé tegye. Mert a szülőség az önfeláldozás, és hát ezért is hadd köszöntselek benneteket itt a gyülekezetbe, ahol gyerekpártiak vagyunk, családpártiak vagyunk és életpártiak vagyunk. Nagyon örülünk neki, hogy elvállaltátok, nem csak a nagyszülők örülnek ennek, meg a család, hanem mi is. Úgyhogy hát ez egy nagy hőstett volt idáig. Na, de a második része jön a hőstetnek, hogy elhoztátok ide a templomba, hogy református keresztjének kereszteljük. Hát ebbe is szembe mentek a korszellemmel, mert a mai többség úgy gondolja, hogy ne erőltessünk rá semmit a gyerekre, majd a felnő eldönti. Majd a felnő eldönti, hogy mit akar. Hát, kedves Ambrus és Nóra, ti nem ilyen szülők vagytok, sőt, hadd mondjam, nagyon jó szülők vagytok, és bátor emberek, hogy most itt vagytok. És elhoztátok, hogy megkereszteljük Hunort, mert egy jó szülő nem mondja ezt, hogy a gyerek majd, ha felnő, eldönti majd. Ha fölnő, egyébként el fogja dönteni, hogy mit akar, de vannak dolgok, amiket a szülőknek kell eldönteni. És ezekkel nem szabad kibújni. És hát örömmel hallgattam, amikor beszélgettünk, hogy Nóri nagyon is tudatos, mert ahogy értesültem róla, talán megbocsátja nekem, ha ezt most elmondom, hogy tudatosan a virtuális és a közösségi tér dolgait elzárta a Hunor elől. Nincs tévé. Hát Ambrust egy picit sajnáljuk, de azért van okos telefonja neki, mert azt mondja, a meccset azért láttad tegnap, nem? Jó, tehát nincs tévé. Miért? Nóri tudja, és a szülők tudják, hogy abból a világból olyan dolgok érkeznek szellemileg a gyerekekhez, amitől ők meg akarják védeni egyelőre a gyereküket. Ez egy jó döntés. Azt is értesültem róla, hogy Nóri azt mondta, hogy nem eszünk cukrot. Ugye? Miért? Mert óvni akarja a gyermeket. Ugye? Óvni akarja a gyermeket, olyan dolgot ne egyen, ami mesterségesen van előállítva, és nem lesz jó. Ugye? Tehát valami fajta tudatosság van ebbe a dologba. És a keresztség is ilyen, hogy valaki otthon beszélgetetek, gondolom, és valaki egyszer ezt felvetette, hogy kereszteltessük meg a Hunort. És akkor beszélgettetek róla, és egyszer csak most itt vagytok. Telefon, e-maileztünk, szülők, virág, templom, mikor lesz, dátum, stb. Ez egy tudatos döntés. És ez egy nagyon jó döntés, mert szellemi, lelki értelemben a legjobbat adjátok most meg ő neki, amivel elindulhat az életbe. Jézus Krisztussal társaságban vonjátok őt. És ez ennél jobb dolog nem is történhet egy emberrel. Azonban jó, ha tudjátok azt, hogy ez a keresztség, hogy így mondjam, egy ellenkulturális döntés részletekről. A többség nem így gondolja, hogy ez egy szükséges dolog, mert, és azért hőstett, mert a keresztségből következik valami, mégpedig az következik a keresztségből, hogy ezt a kisgyermeket
fölvállaljátok, hogy a korszellemmel ellentétes módon fogjátok nevelni. Lehet, hogy ez még nem tudatos bennetek, de előbb-utóbb ezzel szembesülni fogtok, hogy olyan dolgokra fogjátok tanítani a gyermeketeket, ha keresztjén, ami szembe megy a korszellemmel. Olyan dolgokra fogjátok tanítani ezt a kisgyermeket, hogy uralkodjon önmagán. A korszellem nem ez. Nem kell uralkodni önmagán. Amit vágysz, csináld meg. De ti arra fogjátok, mert keresztjének vagytok, tehát uralkodj magadon. Ne engedd, hogy az indulatait kitörve ráhajtsanak valamire. Nem egy ösztönlény vagy, nem egy állat vagy, hanem a megújított, értelmes agyadat kövessed. Ez azért elég korszellem ellentétes. Arra fogjátok megtanítani, hogy a 10 parancsolatot szeresse meg, és azt szerint éljen. És ez teljesen ellene megy a korszellemnek. És még sorolhatunk egy csomó ilyen dolgot, hogy azt fogjátok mondani neki, hogy legyél kedves ezzel, legyél tisztelettudó azzal, de a korszellem pont ellentétes. Arra fogjátok tanítani, szeresd Istent és szeresd embertársaidat. És nem arra fogjátok, hogy tapossál le mindenkit a környezetedbe. Hogy legyél narcisztikus, csak az számít, hogy te ki vagy. Hogy győzzél le mindenkit, tapossál át mindenkit, csak hogy te érvényes. Nem erre fogjátok tanítani. Tehát keresztényként megkereszteni a gyermeket, nagy hőst tett, már csak azért is, mert a korszellemmel szembe fogtok menni. Már most is szembe mentek, hogyha nincs tévé, ugye? Már gyanús a Nóri, hogy hoppá, nehogy ez a gyerek depressziós legyen, hanem néz tévét, ugye? Mint ha valaki mondta, hogy aki nincs fönn a Facebookon, az beteg ember. Ugye? Ne higgyetek ezeknek a dolgoknak. Ne higgyetek ezeknek. Amikor megkereszteljük most Hunort, vegyétek úgy, hogy Hunornak azt mondja Jézus Krisztus, Isten hozott a világomba, Hunor, elindulunk közösen egy lelki úton, ami a kereszténység útja, nem lesz könnyű, de veled leszek. Így van. Segíteni fog neked, amikor így nagyon ügyes vagy. Nektek, kedves szülők, még hadd mondjak egy mondatot. A korunkban elterjedt az, hogy egyház nélkül is lehet keresztény életet élni. Lehet, de eddig még senkinek nem sikerült, hogy mondjam el. Egyház nélkül keresztény életet élni, meg lehet próbálni, de nem sikerül az embernek többnyire. Úgyhogy biztatlak benneteket, hogy akár a interneten keresztül, kicsit látogassatok néha haza, mert az interneten fönn vannak a mi Isten tiszteleteink, de az lenne a legjobb, ha ott, ahol éltek, ott olyan evangéliumi, lelki, keresztény közösségbe be tudnátok csatlakozni, ami segítene, támogatna benneteket abban, hogy őt az Úr Jézus követésére, Isten dicsőségére, és hát a szülők, nagyszülők büszkeségére tudjátok nevelni. Isten adjon nektek el sok erőt és segítséget. Amen. Kérem most a gyülekezetet, hogy helyünkről álljunk fel, és mielőtt megkeresztelnénk Hunort, tegyünk vallást a mi hitünkről, mondjuk el közösen a keresztjének hitvallását. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szent Lélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt. Megfeszítették, meghalt és eltemették. Alá szállt a poklokra. Harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján. Onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szent Lélekben, hiszem az egyetemes keresztény anyaszentegyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Kedves szülők, keresztszülők, hitetek megvallása után kérlek benneteket, hogy jelentsétek ki szándékotokat, és tegyetek fogadalmat, hogy gyermeketeket a keresztény egyház közösségében, hitben fogjátok nevelni. Az első kérdés így hangzik, akarjátok-e, hogy gyermeketek a keresztség által most az Atya, a Fiú és a Szentlélek Isten szövetségébe, vagyis a keresztény anyaszentegyházba befogadtassék? Ha igen, válaszoljátok, akarjuk. Isten áldja meg szent elhatározásotokat. Másodszor azt kérdezem, ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy gyermeketeket úgy nevelitek, vagy neveltetitek, hogyha majd felnő, a konfirmáció alkalmával ő maga önként tegyen vallást a Szent Háromság Istenbe vetett hitéről. Ha ígéritek, válaszoljátok, ígérjük és fogadjuk. Isten adjon testi, lelki erőt fogadalmatok teljesítéséhez. Most a gyülekezetet kérdezem, ígéritek-e, hogy ezt a kisgyermeket szeretetben és imádságban hordozzátok,
és a szülőknek, keresztszülőknek minden segítséget megadtok ahhoz, hogy őt hitben neveljék. A gyülekezet válaszolja, ígérjük. Isten adjon nekünk is erőt ígéreteink megtartásához. Most imádkozzunk. Mennyei édesatyánk, dicsőítünk téged az életért. Köszönjük neked, hogy az itt jelenlevő szülők szívét meggyőzted arról, hogy gyermeket vállaljanak, és meggyőzte a te szent lelked őket arról, hogy az örök életet válasszák Hunornak, amikor elhozták ide, hogy a keresztség által szövetségre lépj ő vele. Urunk Istenünk, most, amikor megkereszteljük őt, rád bízzuk az ő életét, hatalmas Istenünkre. Kérünk téged arra, hogy áld meg az ő egész életét, oltalmazd testét és lelkét egyaránt. Kérjük, hogy adja a szülőknek testi, lelki erőt, szeretetben, hitben felnevelni őt. Áldunk téged itt a gyülekezet közösségében, ő értük és ő érte. Áldunk azért, hogy az egyház tagságáról mindig gondoskodsz. Köszönjük, hogy szövetségedet kínálod nekünk. Segíts, hogy mindannyian meg tudjunk ebben maradni. Urunk, kérünk téged arra, hogy hallgass meg mindazok imádságát, akik ő érte imádkoznak. Áld meg a földön boldog élettel, és a földi élet után boldog örök élettel. Az Úr Jézus nevébe kérjük, hallgass meg imádságunkat. Amen. Foglaljunk helyet, testvérek, és oda is mehettek tulajdonképpen. Kérem majd Marti János főgondnok urat, hogy a gyülekezet ajándékát adja át. A gyülekezet pedig egy ének szóval forduljon Istenhez, és így kérjünk áldást erre a kisgyermekre. A 344-es számú éneket énekeljük, mind a 4 versével. 344-es számú dicséret, szenteltessék, Uram, a te szent neved. Dicsérjenek a kicsinyek tégedet. Adjad, Uram, ő nekik szent lelkedet. Szent fiaddal ismerjenek tégedet. Urunk, szent bölcs, jó irgalmas atyuk vagy, a kicsinynek hű gondviselője vagy. Mindeneknek éltetője csak te vagy. Kérlek azért, e gyermeket el ne hagyj. No, azért ti mindnyájan kisgyermekek, ne féljetek, de Isten dicsérjétek, mert irgalmas szent fiáért ti néktek. A keresztség erről bizonyság néktek. Ringasson el ő szent lelke tégedet,
magasztalja mindenkoron szívedet, és vezessen üdvösségre tégedet. A mi segítségünk, Isten tiszteletünk további megáldása is jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Ámen. Imádkozzunk. Istenünk, édesatyánk, köszönjük neked, hogy a sákramentumok hiterősítő aktusa után a te igédre való figyelésre hívsz most minket. Köszönjük, hogy itt lehetünk a te házadban, és adtál nekünk lelki készséget arra, hogy megszenteljük ezt a napot, amely a te napod. Urunk, kérünk téged arra, hogy engedd, hogy az ige szavait követve egyet gondoljunk veled, engedd, hogy önmagunkat fölismerjük abban a történetben, amiről hallunk, és hadd találjunk te nálad segítséget, annál, akit küldtél abba a világba, hogy kiszabadítson minket a bűnből és a bajból, Jézus Krisztusnál. Kérjük, hogy küld el közénk szent lelkedet, ő szóljon hozzánk az emberi szavak által. Amen. Foglaljunk helyet, testvérek, és úgy hallgassuk meg Isten igéjét. Református bibliaolvasó vezérfonalunk szerinti mai ószövetségi ige szakaszból olvasok egy részt. Mózes 4. könyve 21. fejezetéből, a 4. verstől. Majd elindultak a Hór hegytől a Vörös-tenger felé, hogy megkerüljék Edom országát. De útközben elfogyott a nép türelme, és így beszélt a nép Isten és Mózes ellen. Miért hoztatok föl bennünket Egyiptomból? Azért, hogy meghalljunk a pusztában? Hiszen nincs kenyér és nincs víz. Szívből utáljuk ezt a hitvány eledelt. Ezért az Úr mérges kígyókat küldött a népre, és azok megmarták a népet, úgyhogy sokan meghaltak Izraelből. Ekkor odament a nép Mózeshez, és ezt mondta: vétkeztünk, mert az Úr ellen és ellenet szóltunk. Imádkozz az Úrhoz, hogy távolítsa el rólunk a kígyókat. És imádkozott Mózes a népért. Az Úr pedig ezt mondta Mózesnek: készíts egy mérges kígyót, és tűzd föl egy póznára. Mindenki, akit megmart a kígyó, életbe marad, ha arra föltekint. Mózes tehát készített egy rész kígyót, és föltűzte egy póznára. Ha azután megmart valakit a kígyó, és föltekintett a rész kígyóra, életben maradt. Eddig van az Isten írott igéje. Kedves testvérek, a Bibliának, az Ószövetségi Egyház történetének egy nagyon különös története ez, amit most hallottunk. Isten nem várt módon támad rá istentelenséget választó, a bűnben magabiztos emberekre. Azoknak, akik nem annyira ismerik a Szentírást, csak vázlatokba hadd mondjuk el, hogy a zsidó nép, amelyikről most sokat hallunk a televízióban, meg a rádióban, ősi időkben 430 évig Egyiptomban élt, és egy Mózes nevű ember gyűjtötte őket össze Isten parancsára, és aztán kivezette őket Izraelből, végigmentek a Sínai félszigeten, és aztán egy idő után elfoglalták azt a földet, amiről most folyik a vita, Kánaán földjét, Izrael országát. És hát útközben, miközben Egyiptomból ez a nép ment a honfoglalás felé, eltelt vagy 40 év, és nem fogom ezt részletezni, hogy miért, 40 évig a Sínai félszigeten jöttek-mentek, és ott történt ez a történet, hogy Isten ugyan csodálatos módon vezette őket a pusztában, és vizet adott nekik, az égből manna hullott, nem kellett pékség, nem kellett aratni se semmi, hanem mannát ettek,
Isten rendszeresen gondoskodott róla, hogy különböző fűrjek jöjjenek a táborba, aminek a húsát meg tudták enni, tudták őket szaporítani, volt tojás, minden. Semmit nem kellett nekik csinálni, Isten ott táplálta, gondozta őket a 40 évig a sivatagban. És azt olvastam a mai igében, hogy a nép mégis föllázadt Isten ellen. Nem volt ez nekik így jó. És egy mérges kígyó invázió tört rá erre a táborra, és sokan meghaltak, amikor megmarta őket a kígyók sokassága. A mai történetünk arról szólt, hogy Isten adott nekik egy esélyt az embereknek, hogy ha valaki meg akar maradni, és életbe akar maradni, és úgy gondolja, hogy ő mégiscsak Isten útján akar menni, akkor Mózesnek egy ércből, fémből készíteni kellett egy kígyót, amit föltűztek egy magas pózna tetejére, és azt olvastuk, ha valaki odament és ránézett erre a kígyóra, akkor meggyógyult a méregmarásból, vagy a kígyó marásából. Ez volt az egyetlen esély a megmenekülésre. Ez esemény után évszázadokkal Jézus járt a földön, és az egyik beszédében előhozta ezt a történetet az ókorból, és azt mondta, hogy annak idején Mózes fölemelt egy kígyót, és aki azzal a kígyóval szemkontaktusba került, megmenekült, őt is ugyanígy föl fogják majd emelni egyszer egy póznára, és aki ővele kapcsolatba kerül, az is megmenekül. Saját magát hozta kapcsolatba ezzel a ószövetségi történettel, és hát jelezte az Úr Jézus, hogy valami módon a fölemelt Jézussal nekünk kapcsolatba kell kerülnünk, ahhoz, hogyha meg akarunk a bűntől, a büntetésektől, a sokféle rossz következményeitől az életünknek szabadulni. Aztán pár évvel Jézus után Szent Pál szintén megemlíti ezt a történetet, ő pedig az istentelen embereket hasonlította össze az akkori néppel, és azt mondta, hogy azok az emberek, akik ma bűnt követnek el, legyenek azok keresztények, nem keresztények, teljesen mindegy, azokat utol fogja érni Isten büntetése, valamilyen, vegyük így most idézőjelbe, kígyó formájába. Mindenki a bűnös tetteinek a következményét, a kígyó marást el kell, hogy szenvedje. Mivel ellene fordult az ember Istennek. És itt az apostol azt is mondja, hogy a kígyó marás az nem csak azokat éri el, akik teljesen istentelenek, ateisták, hanem még azokat is eléri, akik az egyházhoz tartoznak, de föllázadnak Isten ellen. Tehát senki nincs biztonságban. Keresztény gyülekezet, a történet nekünk a bűnről, a bűnhődésről és az egyetlen esélyről beszél, és így kell most erről gondolkoznunk. És én azt gondolom, hogy érdemes elidőzni egy picit ezen a történeten, mert én el tudom képzelni azt, hogy talán vannak közöttünk is olyanok, vagy azok, akik majd az interneten nézik az Isten tiszteletünket, olyan személy lehet köztünk, aki a saját életének az eseményeit és a történéseit eddig nem értette. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy valaki mondja már meg, hogy miért történik velem ennyi baj. Mások szó szerint úgy kérdezik, hogy miért ver engem az Isten. Ugye? És ha ezt a történetet elolvassuk, lehet, hogy erre a kérdésre választ talál valaki. Hogy tulajdonképpen miért történnek az életemben bajok, rossz dolgok, és én abba reménykedem, hogy lesz majd valaki, aki azt fogja magában mondani, hogy aha, most már értem, hogy miért van ennyi baj az életemben, mik ezek a kígyómarások, amik engem utolértek, és ennél lesz még egy nagyobb aha, amikor valaki azt mondja, és akkor most mit tehetek? És akkor meghalljuk azt, amire a történet beszél, hogy van egy esély az embernek, Jézus, hogy a kígyómarástól meggyógyuljunk. Na most gondolom, még a Bibliát nem olvasó emberek is tudják azt, hogy a kígyó elég negatív szereplő a bibliás vallásokban. Talán másoknak is föltűnt már az, hogy Isten éppen a kígyókkal verte meg ezt a népet, és ölte meg azokat, akik ellene lázadtak. A kígyó a Bibliában a sátánra utal, ugye az Éden kertjében történt ez a különös dolog, hogy a sátán, aki egy szellemi lény egyébként, egy kígyó képébe vagy testébe kísértette meg az embert. És a Bibliában a csábítás, a bűnbeesés, a halál hozója az ördög. Így is hívja a Biblia, hogy ő az ősi kígyó, a gonoszság megtestesítője, az ember ősi ellensége, és minden, ami hozzá kapcsolódik a Szentírásban, az negatív dolog kígyóhoz. És miért jöttek ezek a kígyók? Hát az emberi bűn miatt.
Az emberek elvetették Istent, föllázadtak Isten ellen, szitták az ő módszereit, tetteit, nem akartak már a 10 parancsolat népe lenni, elégedetlenkedtek, pedig a gondviselést átélték napról napra, és akkor jöttek a kígyók. Testvérek, van valami szimbolikus ebben ma is a mi számunkra. Az Isten elleni lázadásunk a mi életünkben is mindig magával hozza a sötétségnek a világát, a kígyó, az ősi kígyónak a világát. Ha nem kell Isten, akkor megjelenik az ősi kígyó. És a kígyónak minden rontása. Aki nem akar világosságba élni, Isten világosságába, az előbb-utóbb megtapasztalja, hogy először a szürke zónába megyek, aztán pedig elveszek a sötétségbe. Mert a kígyó jön. Amikor Isten átadta az ő népét itt a történetünkben a kígyóknak, akkor ez azt jelentette, hogy Isten azt mondja, én nem kellek? Na, akkor tessék, nézzétek, hogy mit hoz az ördög. Mit kell az a szellemvilág, amelyik nem én vagyok. Ha én nem kellek, akkor jön a halál. Hadd mondjam így ma is, hogy, és gondoljuk ezt konkrétan így, hogy ahol ma nem kell Isten, nem kell egy házasságban Isten, akkor jön a halál. Jön a kígyó. Ha nem kell egy családban, ha nem kell a magánéletemben Isten, ha nem kell egy társadalomban Isten, ha nem kell az egyházban Isten, akkor egy pillanatra egy szellemi űr keletkezik, és aztán jön valaki más, az ősi kígyó, a maga gyilkos szellemiségével. Jön a halálkultusz. Ha nem kell az európai embereknek a keresztény világ, akkor jön a démoni iszlám. Halálvallása. Jönnek az embergyilkos ideológiák és eszmék, ha nem kell Isten, jön a kommunizmus, ha nem kell Isten, jön az új marxizmus, jön a nácizmus, jön a nyitott társadalom. Ha nem kell Isten, akkor jön a totális istentagadás, és jön az ördög és öl. Mert az ördögről ezt mondja a Biblia, hogy mindig is embergyilkos volt, kapcsolatgyilkos volt, mindent tönkretett. Mert jön az ördög, akkor ha nem kell Isten, jön az abortusszal, öli a lelkünket, öli a családunkat, öli a házasságunkat, a közösségeinket, öli a hitünket. Ha nem kell Isten, megöli az erkölcsünket. Ha nem kell Isten, akkor öli az agysejtjeinket, aztán végül eljutott az örök halálba, a kárhozatba, mert az ördög már csak ilyen. Ez a célja. Testvérek, vagy Isten kell, vagy a kígyó jön. Szellemileg üres tér nem létezik, olyan nincs, hogy engem egyik se érdekel, mert ha nem érdekel egyik se, akkor jönni fog értem a kígyó, és meg fog marni. Minden bűnünk potenciálisan magába hordozza a halált. Ezt jó, ha tudatosítjuk magunkban. A kígyók emlékeztetnek arra, hogy a bűntől félnünk kellene. Hadd mondjam el a testvéreknek azt, hogy a bűn kifejezés, amikor ezt a szót használom, akkor nem arra utalok, hogy valaki közülünk bűnösnek érzi magát. A bűnkérdés az nem érzett kérdése. A bűnkérdés a Bibliában, meg a társadalomban is egy jogi kérdés. Hát elképzelhető, hogy valaki bűnös, de nagyon jól érzi magát, nem? A bűnkérdés, ez egy jogi kérdés a Bibliában. Amikor én azt mondom valakinek, hogy bűnös, az nem azt jelenti, hogy én tudok valakiről bármit itt közülünk, hanem Isten törvénye alapján Isten minket bűnösnek nyilvánít. Teljesen mindegy, hogy milyen érzetünk van. Teljesen mindegy. Ez a rákfenéje, testvérek, a bűnnek, hogy sokszor, amikor bűnt teszünk, az jó. A bűn kérdésében nem számít az érzet. Nem érzés kérdése, ez egy jogi kérdés. Ha Isten bűnösnek nyilvánít minket, akkor ettől jobb lenne rettegnünk, mert megjön majd a következmény. Ennek a történetnek nagy tanulsága az, hogy ha viccelünk a bűnnel, játszunk a bűnnel, és nem vagyunk óvatosak, akkor jönni fog a kígyó. Talán téged is megmart már. Érzed is a lelkedben, hogy megmart a kígyó. Azért kérdezed, hogy miért történik velem ennyi rossz? Nekem miért nem sikerül ez vagy az? Azért, mert Isten már oda küldte a kígyót. Ha valaki Isten akaratával ellenkező dolgot tesz, ezek közül a legnagyobb bűnünk az, hogy nem hiszünk Jézusban, nem fordulunk felé, de az életünk tele lehet más bűnökkel is. És Istennel nem lehet játszani, nála mindig az van, hogyha valaki ellene fordul, akkor jönnek a kígyók. Ez egy automatizmus. Sajnos. Lehet, hogy az egészségünket teszi tönkre, lehet, hogy anyagilag tesz tönkre. De Isten megtalálja a módját annak, hogy
valamilyen formában ezek a kígyók utolérjenek minket a bűneink miatt. Sokszor úgy jönnek, mint az igazi kígyó, észrevétlenül. Nem veszed észre. Mikor már érzed a bajt, már késő. Már késő van. Akkor Isten ítélete volt az emberek bűne miatt ez a sok kígyó, amelyik mérges marással megölte az embereket. Ma is vannak Istennek ilyen eszközei, talán a mi életünkben is jelen vannak, még akkor is, hogyha nagyon elővigyázatosak vagyunk, mert nem könnyű a kígyókkal együtt élni, testvérek. Ezt hadd emlékeztessek mindenkit, aki megpróbálta már, elég idegörlő úgy élni, hogy az ember veszélyes dolgokat csinál, együtt él a bűnnel, és állandóan figyel az ember, és azt mondja, na majd én kivédem. Mindig éber leszek, hogy az Isten büntetése, vagy a bűn következménye engem utol ne érjen. Na figyeljétek, hogy csinálom. Meg lehet úszni. Mindenki ezzel átadja magát. Én ezt most megcsinálom, tudom, hogy nem jó, de higgyétek el, hogy ha senkinek nem, nekem majd sikerülni fog. Én majd kivédem a kígyó marás ellen magamat. Testvérek, egy csomó emberre, ha ránézünk, ebben a játékban látjuk, hogy idegileg kimerül az ember. Kimeríti az embert állandóan résen lenni, hogy le ne bukjak. Sokkal jobb lenne, ha nem tennénk ezt. Vannak emberek, akikre elég ránézni, az arcára van írva, a testtartására, az élet vitelére van írva, hogy ez az ember állandóan a sötétbe mászkál. Állandóan a mérges kígyókat ingerli, és meg akar mindegyiktől menekülni. Sokan vannak, akik a saját bűneikkel, azok fenyegető következményeivel is úgy vannak, hogy nem fogok lebukni. És nem fog kiderülni, és nem lesz következménye. De ez a feszült játszadozás kimeríti az embereket, kényszerpályán tartja az embereket. Nem érdemes ezen játszani. Különösen azért nem, mert az ember talán észre se veszi, de véletlenül is összefut a kígyóval. És az Isten kígyói éberen vannak, és utolérnek minket, nem lehet őket kijátszani. Aki bűnnel játszik, az az életével játszik, ezzel a fenyegetettséggel, amit ezek a kígyók jelentettek akkor, ezért is intünk inkább mindenkit, hogy ne tedd, fontold meg. Bármilyen rafináltnak, ügyesnek tartod magadat, akárhogy is kaszkadőrködsz, vakmerően bevállalós vagy a bűnben, kígyók ott vannak, és meg fognak találni, és meg fog marni. Mert a következménye a bűnnek mindig utoléri az embert. Testvérek, a 21. századi kereszténységnek az a nagy baja, hogy nehezen fogadjuk el azt, hogy Isten ránk támad. A legtöbb ember úgy gondolkozik Istenről, hogy Isten azért van, hogy minket segítsen. És talán furcsán is hat most, hogy hallgatjuk, hogy Isten megengedi, hogyha valami rosszat teszek, akkor annak következménye legyen. Hát az Isten nem azért van, hogy nekem megbocsásson. Nem azért van, hogy a bajból engem kimentsen. Hogy a komfortzónámba éljek, ezt biztosítsa Isten. Nehéz elképzelnünk Isten úgy, mint aki veszélyt jelent az mi életünkre. Mégis vegyük fontolóra azt, hogy a Bibliában Isten így beszél magáról. Azt olvastuk, hogy Isten kígyókat küldött a népre. Nem azt olvastuk, hogy Isten kicsit elaludt este, a kígyók meg rámentek a népre, nem, Isten küldte a kígyókat a népre. Istennek szabadsága van arra ma is, hogy bármelyikünket megtámadjon, ha mi a bűnnel kacérkodunk, és a modern kor emberének ez a rossz üzenetünk van, hogy Isten szabadon van, és azt csinál, amit akar. Te veled is, meg velem is. A vallás tudomány ma azt állítja, és azzal ámítja az embereket, hogy Isten nem érdeklik annyira a bűnök. Nem egy olyan komoly ügy ez, mint ahogy a lelkészek állítják. Isten egy szeretetteljes valaki. Alig várja, hogy jót tegyen az emberekkel. Isten elég nagyvonalú. Sőt, vannak emberek, akik úgy gondolják, hogy Isten egy picit korrupt is. Lehet vele bótolni. És Istennel lehet alkudozni, hogy jó, van egy pár fekete pontom, de most szerzek egy pár piros pontot, és akkor a piros pont üsse már ki a fekete pontot. De ilyen nincs, testvérek. Nincs ilyen. Istennél ilyen nincsen piros pont, meg fekete pont kiütés. Istennél kígyó veszély van mindenkinek, aki a bűnben él.
Ezt vonatkoztassa most mindenki magára. Én is, meg mindannyian, akik itt vagyunk. Tudom, hogy az ember mindig ügyeskedik, ahelyett, hogy hallgatna Istenre. A bűnös embernek ez az egyik módszere, mindannyiunknak, hogy amikor készülünk valamit megtenni, akkor modellezzük magunkba, a fejünkbe, hogy milyen veszéllyel járhat ez a dolog. Ha túl nagy a veszély, és nem tudjuk, hogy fogjuk majd megoldani, nem tesszük meg. De valahogy az agyunk mindig úgy van, hogy a modellezés úgy alakul, hogy mi kitaláljuk, hogy fogunk majd mi kibújni ebből a dologból, amiben most belemegyünk. Van egy forgatókönyv a fejünkbe. A forgatókönyvbe próbáljuk minimalizálni azokat a lehetőségeket, hogy kiderüljön a bűn, és hogy minél kisebb legyen a kockázat. Az ember be is magyarázza magának, hogy hidd el, megteheted. Tedd meg, nem lesz ebből semmi gond. Mások is megtették, nekik se lett semmi gond az életükbe. A zsidók is talán gondolkoztak így, nem is gondoltak rá, hogy kígyók fognak jönni. Könnyű lett volna arra gondolni, na majd az Isten egy villámcsapással lesújt ránk. De senki nem gondolta, hogy az Isten egy ilyen módon fog. Testvérek, én tudom, mindannyiunknak van a fejében egy csomó forgatókönyv, hogy fogunk kimászni abból, amiben belementünk, de higgyük el, hogy az Istennek még mindig van egy következő forgatókönyve, ő meg fog találni minket. Nem fogunk tudni kibújni. Isten nem lehet átvenni. Lehet, hogy az adóhatóság vagy valaki nem veszi észre, amit csináltunk. Lehet, hogy a férjed nem veszi észre, hogy mit csináltál. Lehet, hogy a feleséged nem veszi észre, hogy mit csináltál. De Istenen nem lehet kibújni. Mindig meg lesz annak a dolga. Ki fog derülni, és meg lesz a következmény. Kígyó veszély van. Na de röviden még hadd szóljak arról, ennek a történetnek nem csak ez a üzenete, amit komolyan kell vennünk, hanem az, hogy a kígyó marás ellen van egy utolsó esély az embernek. Ugye akkor azt olvastuk, hogy fölemelte az érckígyót, azt mondja, kerülj vele szemkontaktusba, lássad a érckígyót, és ha ránézel, meggyógyulsz. Testvérek, gondolom, más is van itt közöttünk, aki ezt elég abszurdnak veszi, nem? Hogy lehet egy mérges kígyó megmar engem, és ránézek egy valamire, és attól meggyógyulok? Ez egy furcsa hatásmechanizmus egy gyógyszernek. Ez olyan, mintha azt mondta az orvos, hogy vegyünk otthon fájdalomcsillapító gyógyszert, elég, ha a dobozt nézegetjük, és meggyógyulunk. Az ember, ez így nem megy. De bármennyire is abszurd volt ez a hatástalanítása a méregnek, Isten ezt mondta. Nézzél föl rá erre, lehet, hogy neked otthon van egy másik kígyód, de ne arra néz, amit én oda fölteszek neked, és meg fogsz gyógyulni. Vagyis Isten egy olyan módszert hozott, ami az emberek számára egy kicsit olyan furcsának tűnt. De ahogy ismerem az embereket, biztos voltak ott emberek, akik azt mondták, hogy hülye már, bolondság. Ránézni egy kígyóra, aztán meggyógyulunk, és otthon maradtak. Azt mondja, majd borogatom, kiszívjuk a mérget, ahol megmarta a kezemet. De akik nem néztek föl az érckígyóra, azok meghaltak. Bármilyen módszert ki lehetett próbálni a mérges kígyóval, mérgével szembe. A módszer, amit Isten használ arra, hogy minket is megmentsen a bűneink következményéből, hasonlóan abszurd, mert mit mond Isten ma a 21. századi embernek, hogy hitáltal kerülj kapcsolatba Jézussal, akit 2000 évvel ezelőtt fölszögeztek egy fára. Meghalt, aztán föltámadt. Ez is elég abszurd, nem? Hogy egy 2000 évvel ezelőtt élt ember halálába belelássam a saját sorsomat, meg a jövőmet. Ez nem egy egyszerű dolog, de Isten ezt mondja, hidd el, hogy így van. Ha te meg akarsz menekülni a bűneidből, meg akarsz menekülni a sátán fogságából, attól, hogy a következmények tönkretegyék az életedet, akkor meg kell találnod Jézus Krisztust. Mindazt, ami hozzá kapcsolódik. Azt mondta Jézus János evangéliumába, hogy ahogy Mózes felemelte a kígyót a pusztába, úgy kell az ember fiának is felemeltetni, hogy aki hisz, ő benne el ne vesszen. És ott van a János 3:16-nál ez, hogy úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Ezt a kígyó történettel kapcsolatban mondta Jézus. Vagyis a gyógymód akkor is, most is abszurd, de az egyetlen mód. Ma is, mindenkinek. Akinek a családjában már, házasságában ott van a kígyómarás következménye, pusztít a halál, mindannyiunknak Jézus Krisztus kell megtalálnunk. Őt kell segítségül hívnunk. A kígyómarás elleni küzdelemben nem kell senkinek speciális tanfolyamot végezni, testvérek, és elég, ha Krisztus segítségül hívjuk.
Kicsit belegondoltunk most ebbe a történetbe, és nem is folytatom a magyarázatot. Jézus egyszer azt mondta, hogy aki hozzám jön, én azt nem vetem meg. Ő megígérte, hogy kész segíteni azoknak, akik őt hívják segítségül. Az elején azzal kezdtem, hogy talán lesz valaki, aki a saját életének az eseményeit most össze tudja majd rakni így. Lehet, hogy van közöttünk, aki azt mondja, hogy aha, most már értem. Értem, hogy miért pusztít a környezetemben mindenütt a halál, mert az Isten kígyói ott vannak, a bűn miatt megmart. És van valaki, aki azt mondja, nekem kell Jézus. Ebből a helyzetből, amiben jutott az életem, házasságom, családom, az egész magánéletem, ha itt nem segít nekem Jézus, akkor vége. Ha valaki így van, testvérek, hívja segítségül az Úr Jézust. Egy igével fejezem be, amiben biztatok mindenkit az Úr segítségül hívásával. Ez van a Bibliában, rám figyeljetek a föld legvégéről is, mondja Isten, és akkor megszabadultok, mert nincs más Isten, csak én. Ehhez az Istenhez hívok mindenkit. Amen. Gyertek testvérek, most helyünkről álljunk fel, és imádságba forduljunk Istenhez. Istenünk, édesatyánk, köszönjük ezt a bibliai történetet, és köszönjük, hogy némi magyarázattal összefüggésbe hoztad a mi életünkkel is. Köszönjük neked sokan, akiket valamikor megmart a kígyó, és a halál mérgét magunkban hordoztuk, hogy amikor segítségül hívtunk téged, akkor segítségünkre siettél. Könyörülj rajtunk, hogy senki ne legyen közülünk, aki azzal a gondolattal megy innen el, hogy én csak megbirkózok ezzel a kígyóméreggel, amit küldött az Isten. Engedd, hogy megértsük, hogy nincs más módszer, csak az, amit te adsz nekünk a szabadulásra. Egyetlen esélyünk van, Jézus Krisztusba való hit. Segíts ebbe bennünket. Uram, köszönjük neked, hogy nem hagysz minket elveszni. Könyörgünk így a mi népünkért, ez egész európai közösségért, hogy fölfogjuk, milyen az, amikor téged eldobva jön a kígyó. Könyörülj rajtunk, hogy visszaforduljunk hozzád. Így imádkozunk most a lengyel népért is, amelynek dönteni kell megint csak. De imádkozunk a mi magyar népünkért is. Engedd, hogy téged válasszunk mindannyian. Imádkozunk hozzád az egész világért, amely újra tűzben, lángban áll, az élet és a halál küzdelme. Urunk, mi az emberi háborúk mögött is szellemi küzdelmet látunk, könyörülj világunkon. Urunk, imádkozunk most azokért, akiknek a családjában, házasságában, magánéletében, kapcsolataiban van hasonló zűr, könyörülj rajtunk. Imádkozunk hozzád együtt betegeinkért, azokért, akik kórházban vannak, könyörülj rajtuk, légy a gyógyítójuk. Imádkozunk az otthonokban lévőkért, vagy közöttünk, akik betegek. Imádkozunk azokért, akik kétségbe vannak esve a jövőjükkel kapcsolatban, vagy az anyagi helyzetükkel kapcsolatban. Könyörülj rajtuk is. Köszönjük, hogyha segítségül hívunk téged, akkor a föld legvégéről is jössz. Hiszük, hogy te vagy egyedül Isten, és te benned reménykedünk. Így kérjük, hogy hallgass meg könyörgésünket, Szent Fiadért, Jézus Krisztusért. Amen. Mondjuk el közösen az Úr Jézustól tanult imádságunkat. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Atyának kegyelme, a Fiúnak szeretete és a Szentlélek közössége legyen és maradjon mindenkor ti véletek. Amen. Foglaljunk helyet, testvérek, és a hirdetéseket hallgassuk meg. Hirdetem a gyülekezetnek, hogy jövő vasárnap is keresztelő lesz. Klinka Kolos Gergelyt fogjuk megkeresztelni, Klinka László Gergely és Kévés Andrea gyermekét. Andrei Kecskeméten élnek, de Soltvatkert, Árpád utca, mindenki azonosítani tudja, és hát
Bélának a unokájáról van szó, itt meg mindenki ismeri. Isten áldja meg az ő családjukat. Testvérek, az elmúlt héten, pénteken egy nagyon komoly és szép zenei élményben volt részünk itt a templomban, egy kolumbiai zenekar volt itt köztünk. Nagyon köszönjük mindenkinek a segítségét, aki közreműködött a koncerten és az utána való szeretett vendégségen. Hirdetem a gyülekezetnek, hogy kedden 2:30 az idősek otthonában van bibliaóra, és este 6 órakor itt a gyülekezeti házban. Szerdán, jövő héten a Máltai Szeretett Szolgálatnak van évfordulója, és kérték, hogy hadd tartsák itt a gyülekezeti házunkban az ünneplésüket, ők fognak jönni. Csütörtökön 2 órai kezdettel itt a gyülekezeti házban a Szegedi Mandula Színháznak lesz egy előadása, Jankó legújabb kalandjai címmel, ez egy szegedi kis színház, harmadszorra jönnek ide hozzánk, ez egy vicces komédia, amit előadnak, és akit érdekel, szeretettel hívjuk, tehát szerda 2 óra gyülekezeti ház. Este csütörtökön bibliaóra van, és közben nézem a Nellit, hogy nem szerdán, hanem csütörtökön van, bocsánat, ez az előadás. Tehát csütörtökön délután, a délutáni bibliaóra elmaradt, hanem az este lesz megtartva, az este 6 órás bibliaóránk. Vasárnap 9 órakor gyermekisten tisztelet van, pénteken 6 órakor pedig ifjúsági óra. Hirdetem a gyülekezetnek azt, hogy újra indul a felnőtt konfirmációi oktatásunk. Az első alkalom 25-én szerdán este 6 órakor lesz a gyülekezeti házban. A felnőtt konfirmációt azoknak hirdetjük, akik vagy esetleg elmaradt az életükből a konfirmáció, vagy más felekezetből jöttek ide közénk, és szeretnének a református hittel még gazdagabban megismerkedni. Ez egy 40 órás kis tanfolyam, amiben betekintést kapunk a református keresztény hitnek a világába, és a végén van egy fogadalomtétel, most volt nemrég itt az első, az a legutóbbi csoportunknak. Aki szeretne erre jönni, kérjük, hogy csatlakozzon hozzánk. 25-én 6 órakor lesz az első alkalom. Kedves testvérek, a mai vasárnapunkon az egyházi törvény kötelez minket arra, hogy a jövő vasárnapi presbiter választással kapcsolatban a lelkipásztor mutassa be a jelölteket a gyülekezetnek. Ahogy tudják is a testvérek, megvolt a jelölés szakasza, amikor a gyülekezeti tagok írásba jelölhettek személyeket presbiternek, bejött egy csomó jelölés, a választási bizottság és a presbiteri gyűlésen túl vagyunk, ahol átvizsgáltuk ezeket a jelöléseket, és ennek alapján 26 személy maradt azon a listán, akik majd a szavazólapra fognak kerülni jövő vasárnap. Jövő vasárnap lesz ugye a szavazás, 24 személyt kell kiválasztanunk a 26 közül, akik presbiterek lesznek, szavazat szám szerint a legtöbbet kapottak lesznek a presbiterek, ketten pedig úgynevezett pót presbiterek, tehát ők a cserepadon ülnek, és arra várnak, hogy ha szükséges, akkor majd behívják őket is, vagy behívjuk őket a presbitériumba. A gyülekezet nem csak 24 presbitert fog választani, hanem az egyházi törvényeink szerint a gyülekezetnek a világi vezetőjét, a főgondnokot is a gyülekezetnek kell megválasztani. Jövő vasárnap 2 szavazólapot fogunk kapni. Az egyiken szavazhatunk a főgondnok személyére, a másik lapon pedig a 24 presbiter személyére. A jövő héten, a hét elején mindenki meg fog kapni egy tájékoztató levelet, aki választói egyháztag. Ezen rajta lesz az összes név. Testvérek otthon átbogarázhatják, hogy kik a jelöltek, már otthon bekarikázhatják maguknak, hogy na én majd, amikor megkapom a szavazólapot, erre meg erre fogok szavazni. Nyugodtan hozzá kell azt a papírt magukkal, és akkor itt már a szavazólapon majd mindenki be tudja jelölni, hogy kire szavaz. Mint minden évben, bár amikor itt az én időmben szavazás volt, ez nem egy világi választás, hogy az egyik fél öli a másikat. Mindenki a gyülekezeti férfiak közül, akiket jelöltek presbiternek, szolgálatnak tekintik ezt, megtisztelésnek, hogy a gyülekezet alkalmasnak találja őket arra, hogy a gyülekezet dolgaiba döntsenek, és azokat intézzék, és így szeretetbe állnak hozzá ez a dologhoz. Mi is így álljunk hozzá, nem egy versengésről van szó, hanem arról, hogy tényleg a következő időkben hogyan, melyik irányba és milyen felfogással haladjon a gyülekezetünk. Most tehát arra kerül majd sor, testvérek, hogy ABC sorrendben be fogom mutatni a gyülekezetnek a tagokat, és tudom, hogy a kedves presbiterek nem fognak ennek most nagyon örülni,
de mivel az internetre is föl fog kerülni ez a bemutatás, és vannak, akik ott fogják majd megnézni, hogy kikre fognak szavazni, ezért mindenkit kérek, aki a nevét hallja, jöjjön ide ki az úrasztalához egy pillanatra, és én majd bemondom a nevét, meg hogy hol lakik. Ha valaki akar valamit mondani, akkor mondja el, hogy ő mit csinál, és utána aztán fáradjon a helyére. Az ABC sorrendben fogom kérni a testvéreket, úgyhogy készüljenek mindenki, így nagyjából mindenki tudja a vezeték nevének, hogy mikor kikövetkezik, és Mihály bácsit kérem először, Bazsa Mihály testvérünket, hogy jöjjön az úrasztalához. Mihály bácsi a legöregebb közöttünk, legérettebb. Ő Szankon lakik, és már jó pár éve ide jár a gyülekezetbe, itt presbiterünk. Szankon az Irinyi utca 17 szám alatt lakik, ő nyugdíjas, özvegyember, 2 gyermeke van. Nagy örömmel és szeretettel köszöntök mindenkit. Nagy öröm számomra, hogy most itt állhatok, és presbiternek óhajtok indulni. Presbiternek óhajtok indulni azért, mert én akarok a Dunamelléki Egyházkerület legidősebb presbitere lenni. 6 éve, hogy hagyd ne mondjam, hogy miért, de öröm számomra végezetül, mert ha egy pofont kap az ember, az nem biztos, hogy aztán nem jót tesz. Ezt kaptam én 6 évvel ezelőtt Szankon, és így kerültem én ide Soltvarkerti gyülekezetbe, aminek nagy öröm számomra, hogy itt lehetek. 3 éve a gyülekezet csak nézett bennünket, hogy ezek kik is, honnan is jöttek. Mi pedig csendben voltunk, és nem válaszoltunk, de válaszoltunk, hogy minden vasárnap itt voltunk. 3 év után a lelkipásztor és a főgondnok megkért arra, hogy legyek presbiter. De nem kell mindjárt válaszolnom. Hát engem olyan öröm fogott el, hogy én mindjárt azt mondtam, hogy igen. És azóta is ellátom ezt a feladatot, amennyire a fizikai egészségem bírja. Ezért szeretném én továbbra is ezt a munkát folytatni, és ha úgy gondoljátok, akkor választhatok meg. Isten áldását kérem mindannyiukat életére. Köszönjük szépen. Laci, kérnélek, akkor gyere. Akkor annyit hadd kérek, gyere, hogy aki idejön, mondja meg a nevét, hol lakik, és mivel foglalkozik, jó? Mindjárt, te is mondja, te következel. Mind a ketten Lászlók, igen. Borboly László vagyok, Soltvatkerten lakok, Bajcsi utcába, lakatos vagyok. Köszönjük szépen. Hát Borboly László, lakatos, 2 gyermek édesapja. Büki László következik. Büki László, Soltvatkert Kísérő utca 136. Hát ennél többet is mondhatsz, de majd mondjuk, jó? Igen, aki nem tudja, Laci vállalkozó, és 4 gyermeknek az édesapja. Csabányi Sándor, kérjük, hogy jöjjön. Csabányi Sándor vagyok, Soltvatkerten születtem, itt lakom, Madács utca 21-ben, könyvesként, vállalkozóként dolgozom. 3 gyermeked van. 3 gyermekem van. Meg egy országos atlétika bajnok unokád. Ugye? Nem is néztem, itt van a Gábor most? Nincs. Konfirmálni fog itt, csak ők Kisuhalason laknak. Köszönjük szépen, Csabányi Sándor. Csáki Pétert kérem, hogy jöjjön. Csáki Péter vagyok, Soltvatkerten születtem, Mátyássány 83-ban lakok, és műanyagfeldolgozással foglalkozom. Van 2 fiam. Köszönöm szépen. Köszönjük, Csáki Péter. Csóka István következne, de István kimentését kérte. Ő ott szokott mindig ülni, ő szokta fölvenni az internetre az istentiszteleteket. Gondolom sokan ismerik, Szőlő utca 74 szám alatt lakik.
2 gyermek édesapja. Eiler Attillát kérném, hogy jöjjön. Eiler Attila vagyok, én Kecálen születtem, Soltvatkerten, a Petőfi Sándor utca 62-ben lakunk, 2 gyermekem van, és vállalkozó vagyok. Köszönjük szépen, Eiler Attila. Ferenci Róbert következik. Ferenci Róbert vagyok, Soltvatkert, Kótó Janna utca 154 szám alatt lakom, Miskolcon születtem, és a Bács-Kiskun megyei rendőrfőkapitányság megyei ügyeletese vagyok. Köszönöm. Köszönjük szépen. Valaki nem tudná, Robinak a felesége Nelly, aki a klubot és egyéb dolgokat intéz, és ha Robit meglátjuk, akkor egy rendőrt látunk. Ja? Gráci, téged kérünk, hogy gyere, Frittmann Grácián. Frittmann Grácián vagyok, Soltvatkerten születtem, a Liszt Ferenc utca 24 számban lakom, és műanyag üzemem van nekem is. 2 fiú édesapja vagyok, és köszönöm szépen a jelölést. Frittmann Grácián, köszönjük szépen. István, Frittmann István, kérem, hogy... Frittmann István vagyok, Soltvatkerten születtem, 2 gyerekem és 2 unokám, borászként dolgozom. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Holcimer János következik. Holcimer János vagyok, 4 gyerek édesapja, Soltvatkerten születtem, és Soltvatkerten lakom. Köszönöm a jelölést. Köszönjük. Holcimer János. Holcimer László következik. Holcimer László vagyok, Bethlen Gábor utcai lakos. 2 lányom van, egy tündére kisunokám van, hústermelő vagyok. Köszönöm szépen, jelölést is. Holcimer László. A következő Kárász András lenne, akiről helyről is gondolunk rá szeretettel. Szegeden kórházba szívműtéten esett át, és éppen lábadozik. Reméljük, hogy rövidesen látni fogjuk magunkat, vagy magunk között, őt onnan is ismerhetik a testvérek, hogy Soltvatkert városnak az alpolgármestere. A következő személy Kévés Ferenc lenne, de Feri szólt nekem, hogy ő nem tud itt lenni. Kicsit későn szóltam neki. Kévés Ferencet is ismerhetik a testvérek, Vörösmarty utca 15 szám alatti lakos, ő az autókereskedő Kévés Ferenc, így talán mindenki tudja. Ő is köszöni a jelölést. Marté János, főgondnok urat, hát azért csak gyere ide, János. Martin János vagyok, az egyház főgondnoka voltam eddig, de lejárt 12 év, úgyhogy átadom a stafétát a fiataloknak. És Soltvatkerten Dobó utca 10 szám alatt lakom, 2 családom van, 4 unokám. Ennyit magamról, köszönöm én is az eddigi bizalmát a gyülekezetnek. Martin János, tehát ő volt eddig a főgondnok, János nem bírtuk rábeszélni, hogy maradjon, azt mondta, hogy átadja a fiataloknak, de a presbiterségre azt szívesen vállalja továbbra is. Nagy Zoltánt kérem, hogy jöjjön. Nagy Zoltán vagyok, Soltvatkert Kótó 123 szám alatt lakok, még mindig hangszerboltos vagyok, nyugdíjas, 3 gyermekem van. Ha jó hallható a mikrofon, akkor ezt mit csináltok a Zoli fiamba? Ő hangtechnikus. Köszönöm a jelölést. Köszönjük. Nagy Zoltán, a kőműves zenész. Ugye kőműves a szakmád? Burkoló? Burkoló. Voltál valamikor, jó. Ótod Kovács Gábort kérem. Ja, itt van a Gábor, jó. Ótod Kovács Gábor vagyok, Soltvatkert Szőlő utca 50 szám alatti lakos. Egy informatikai cégnél dolgozom, 2 gyermek édesapja. Szerintem nem kell bemutatni
egyiket sem, az alán másodéves teológus hallgató, úgyhogy szeretné azt a pályát folytatni, amit a jelen pillanatban a Levente végez. Gyere Zalán! Köszönöm. Köszönjük szépen. Ótott Kovács Gábor. Dr. Rohonci Gyula. Budapesten születtem, 47 éve vagyok Soltvatkerti lakos, és közel 30 éve presbiter. Köszönöm a jelölést. Köszönjük szépen. Rózsa Imre következik. Kecelen születtem, a Zsoltvatkert Bocskai 129-ben lakom. Köszönöm szépen a jelölést. Mi is köszönjük a vállalod. Sárközi Gábor. Sárközi Gábor vagyok, Kiskunhalason születtem, Soltvatkert Bózsi út 1 szám alatt lakom, 2 gyermek édesapja vagyok, és köszönöm a jelölést. Köszönjük. A testvére Sárközi Krisztián. Sárközi Krisztián vagyok, Petőfi Sándor utca 35 szám alatt a feleségemmel, és 2 gyermek édesapja vagyok. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Seprák Attila. Sepregkötő vagyok, Budapesten születtem, Vadkerten ősültem, körülbelül egy 6 évvel ezelőtt konfirmáltam itt Vadkerten. Egy csomagolás technikai termékeket gyártó cégnél dolgozom, és mellette van egy vállalkozásom, tűz- és munkavédelmi szaktanácsadással foglalkozom, és köszönöm szépen a jelölést. Köszönjük szépen. Köhler Ági, a felesége, így majd többen fogják tudni. Jó, Török Attillát kérem, hogy jöjjön. Török Attila vagyok, Soltvatkerten a Szőlő utca 61-ben, lakom, 3 gyermek édesapja. 2012 óta vagyok presbiter a Református Egyháznál, és köszönöm a jelölést. Köszönjük szépen. Turi Zoltánt kérem, hogy jöjjön az úrasztalához. Jön, csak ő mindig ott szokott fönt ülni, és Turi Zoltán vagyok, eszéki születésű. Van egy 15 éves kislányom. Pollak Zoltán. Somogyi, ugye? Horvátországból vagyok. Ide költöztem 19-be, miután a párom meghalt. Azóta itt vagyok. Köszönöm. Köszönjük szépen. Végi Zoltánt kérem, hogy jöjjön. Szeretettel köszöntök mindenkit. Végi Zoltán vagyok. Évekkel ezelőtt költöztünk 88-ban Soltvatkertre. Soltvatkerten a Szőlő utca 21 szám alatti lakos vagyok. Sokan ismernek kereskedőként, dolgozom, és 3 gyermek édesapjaként. A legnagyobb, aki most egyetemre jár, és 2 kisebb, egyik iskolás, másik óvodás. Köszönöm a jelölést. Köszönjük Végi Zoltán, és Zsikla Tamás, kérem, ő az utolsó jelöltünk. Zsikla Tamás vagyok, Soltvatkerten lakom, Homok utca 6 szám alatt. Édesapám Zsikla Béla. Szobafestő szakmával rendelkezem, sokan mondják, vagy többen is, hogy egyházunk festője vagyok. Az egyházi festési munkákat szoktuk megcsinálni, és köszönjük szépen a bizalmat, és köszönöm szépen a jelöléseket. Köszönjük. Tamás, maradj egy picit, és Büki Lászlót hadd kérem, hogy jöjjön még ő is ide.
a presbiter jelölteket látták a testvérek, a gyülekezet 2 személyt is alkalmasnak vél arra, hogy a gyülekezet főgondnoka legyen. Itt vannak előttünk Büki László és Zsikla Tamás, ők kaptak jelölést, a szavazólapon is ők fognak szerepelni. Ők szeretetbe, békességbe, hitbeli egyetértésbe élnek, és mind a kettő nagy megtiszteltetésnek veszi, hogy a gyülekezet gondolt rájuk. Jövő vasárnap azonban valakire szavaznunk kell, a szavazólapon az ő nevük lesz föltüntetve, mind a ketten ismerjük őket, a hitbeli meggyőződésüket, az egyház iránti elköteleződésüket, imádságos szívvel szavazunk majd róluk, és hát Marti János főgondnok úr fogja valamelyik őknek majd átadni a stafétát, és ez a gyülekezetre van bízva. Köszönjük szépen, fáradjatok helyre, és hirdetem a gyülekezetnek tehát, hogy jövő vasárnap lesz a választás. Mivel ez egy kicsit hosszadalmasabb procedúra, ezért kérünk mindenkit, hogy ne 10 órára jöjjünk a templomba, hanem kezdjünk el 9 órától folyamatosan érkezni, ugyanis a templom ajtóban alá kell írni a jelenléti ívet. Na, már valaki megéhezett. Na, nincs egyedül, mi is lassan megéhezünk csak. Tehát jöjjünk hamarabb, testvérek, mert a beléptetésnél alá kell írnunk a jelenléti ívet, ott át fogjuk venni a 2 szavazólapot, szálljuk ide ezt a délelőttöt, tehát itt már a választási bizottság tagjai 3:49-től itt lesznek, tehát szépen lehet jönni folyamatosan. 10 órakor szeretnénk elkezdeni az istentiszteletet, mert keresztelő lesz. És jó lenne, hogyha nem közben foglalnánk majd el a helyünket itt a templomban. Akinek kell szemüveg, az hozzon szemüveget, tollat készítünk, de lehet tollat is hozni. Lesz arra majd idő, hogy az istentiszteleten elmondom, hogy kell szavazni, mert ez a törvény előírja. Utána be fogjuk dobni egy dobozba a szavazatokat, a választási bizottság fogja megszámolni, jegyzőkönyvet vesz föl rá. Ha valakinek sok ideje van, meg is várhatja, de a következő vasárnap ki fogjuk hirdetni, illetve nyilvános lesz, ahogy megvan az eredménye a választásnak, akkor ezt közé fogjuk majd tenni. Tehát a 26 személyből 24-re lehet szavazni az egyik lapon, se többre, kevesebbre lehet. Tehát ha valaki azt mondja, hogy csak 3-at ismerek, azokra fogok, akkor 3, az érvényes az a szavazat, jó? De maximum 24-re lehet szavazni, ha valaki véletlen 25-öt vagy 26-ot x-el be, mert mindenkivel egyetért, az sajnos érvénytelen az a szavazat. Ugyanígy a főgondnoki jelölőlapon mind a kettet, nagyon szeretjük Tamást is, meg Lacit is, de most valamelyikre x-et kell tenni. Ha nincs rajta, akkor is érvénytelen a szavazat. Ha duplán van beixelve, az is, az egyiket be kell jelölni, és akkor úgy lesz majd érvényes a szavazat. Nyilván, akiket most megválasztunk, azok majd január 1-től fogják a hivatalukat betölteni, még decemberig a mostani presbitérium irányítja a gyülekezetet. Isten áldja meg, hogy békességbe és szeretetbe folyjon majd le ez a választás. Végére értünk az istentiszteletünknek, arra kérném a presbitereket, akik most itt vannak, hogy maradjanak itt az istentisztelet után tényleg 3 percre. A többieket szeretettel hazaengedjük az ének után, az énekünk pedig a 728-as számú dicséret, 728-as számú ének, énekeljük ezt az énekünket, az igehirdetés szavait nem feledve. Rád tekint már hitem, megváltó Istenem a Golgotán. Rád tekint már hitem, megváltóm Istenem, a Golgotán, halld könyörgésemet, és vedd el vétkemet, mostantól hadd legyek tiéd csupán. Szívemet töltse be, kegyelmed ereje, buzgó
szerelem s életem, te érted éghessen forró lánggal. Ha elfog utamon félelem s fájdalom, fog kezemet, deríts fel éjjemet, száríts fel könnyemet, tévejgésben ne hagyd én lelkemet. Éltem, ha fogyva fogy,